Jó estét kívánok, köszöntöm kedves nézőinket, az Életteret látják. Színpadi koncertekkel, erőemelő bemutatóval, valamint sörivó és virslievő versennyel is várta az immáron 5. alkalommal megrendezett Plécsárda napon a kikapcsolódni vágyókat a Rákóczi telepi baráti kör július 19-én szombaton. A mára már hagyománnyá vált programmal a szervezők a helyi bányászélet virágzása idején a város részben működő vendéglátóipari egységnek, a Plécsárdának kívánnak emléket állítani. Idén sem maradt el a Rákóczi telepiek nagy sikerű családi rendezvénye, a Plécsárda nap. Az eseményt szervező Rákóczi telepi baráti kör ezzel a könnyed hangulatú szórakoztató programmal emlékezik meg rendszeresen a város részben sok-sok éven át működő és a bányászok által szívesen látogatott Plécsárdáról, illetve Manci néniről, az ott dolgozó kiszolgálóról. A rendezvényen elsőként Katona Csaba alpolgármester mondott köszöntőt, aki beszédében példaértékűnek nevezte a Rákóczi telepi baráti kör munkáját. A városi előjáró kiemelte, amellett, hogy a civil szervezet Várpalota legfiatalabb egyesülete a megalakulása óta eltelt rövid idő alatt igen sokrétűen járult hozzá a helyi civil élet színesítéséhez. A bányász hagyományok őrzése mellett az egyesület sokat tesz a közösségi terek megőrzéséért és a közösségek egybekovácsolásáért is, hangsúlyozta az alpolgármester. Úgy gondolom, hogy példaértékű, hogy viszonylag rövid időn belül egy nagyon nagy értékteremtést tudott véghez vinni. Isten igazából nem csak a Rákóczi telepen, hanem azért ugye vannak olyan rendezvények, amik kihatnak, tehát ha a bányász hagyományok őrzésére beszélünk, akkor az ugye nem csak a Rákóczi telepen hat, hanem valójában annál kijebb is. Ugye nagyon fontos, hogy olyan kulturális rendezvényeket, esti beszélgetéseket, tehát ami valójában viszonylag neves meghívottakkal tartanak beszélgetéseket, amik szintén egy másik típusú rendezvény, mint ami a mai, ami Isten igazából egy nosztalgikus felidézése a valamikori Plécsárdában zajló hangulatnak. Ott is összefog más civil szervezetekkel, tehát azért is példaértékű ez, mert ott például az olimpiai baráti körrel nagyon jól együtt tud működni. Vagy mondhatjuk a másik egyesületet, a Loncsosi kört, amelyik szintén nagyon aktívan és nagyon jó kapcsolatban vannak egymástól, egymás rendezvényeiket is sok esetben szervezik. Illetve hát ugye vannak olyan események az ő életükbe, amik meg a közterületeken és a közösségen vérzett munka. Illetve amit nem említettem meg, és ami szerintem nagyon fontos, hogy ahányszor lent voltam a Rákóczi telepen, mindig azt éreztem minden rendezvényen, hogy együtt egymásért akarnak tenni. Tehát egy nagyon jó hangulat és mindig pozitív hangulatot éreztem az itt zajló eseményekben. Az 5. alkalommal megrendezett Plécsárda nap második felszólalója Eyrehoff Attila, a Rákóczi telepi baráti kör elnöke volt, aki köszöntőjében az egyesület eddigi kezdeményezéseiről és tevékenységeiről beszélt. Majd a hagyományoknak megfelelően oklevelek kerültek átadásra. A civil szervezet így módon nyilvánítja ki évről évre elismerését az egyesületben kimagasló munkát végző tagoknak. Idén Várkonyi Emília és az egyesület elnöke Eyrehoff Attila vehette át az emléklapot. Nagy meglepetés volt számomra, mert én sem tudtam arról, hogy köszönteni fognak a baráti kör részéről, és én tényleg örömömet fejezem ki, és nagyon jól érzem magam azt, hogy ez azt jelenti, hogy valamit jól csinálok ezek szerint. Ami ösztönöz engem, ez amit látunk itt a Rákóczi telepen, azelőtt nem kell nagyon hosszú időre visszamenni. 5-10-15 évre, ha visszamegyünk, akkor azelőtt itt a telepen legfőjebb iskolai szinten voltak kulturális rendezvények, vagy fönt a felső városban, illetve mi annak idején mindig úgy hívtuk, hogy fölmegyünk a városba, ha valamit meg akarunk hallgatni, vagy valamit meg akarunk nézni. És a tevékenységünk során valahogy ez a kulturális élet leköltözött ide a Rákóczi telepre, és egész éves programmá nőtte ki magát, tehát a programjaink azok szinte havonta kitöltik a Rákóczi telep életét, és nagy örömöm az, hogy ide sokan járnak le, és most már nem csak hogy innét, hanem távolabbi városokból is meglátogatnak bennünket régi várpalotaiak,
akik a Rákóczi telepen éltek, illetve itt nőtek fel, és mi viszont tudunk nekik nyújtani valamit. Tehát én úgy gondolom, amit felsoroltam a köszöntőmben is, azok a programok, az egész éves programok ezt hűen tükrözik. A megalakulását követő első évben a Rákóczi telepi baráti kör már jelentős programokat is lebonyolított. Ezek közül az egyik az első plécsárda nap volt, melyet 2010 nyarán tartott az egyesület. Az akkori kezdetleges körülmények ellenére nagy sikert aratott a program az érdeklődők körében. Amatőr zenekarok vettek részt rajta, és családi programot bonyolítottunk, ami nagyon népszerű lett, és ez nekünk hitet adott ahhoz, hogy igazán ezt folytatni kell, és ezt most már idén, már örömmel mondhatjuk, hogy 5 éve csináljuk, és azt hiszem, hogy az igyekezetünk, ez beérett, és az egyesület tagjainak köszönhetően szerintem szinte profi szinten készítettük elő a rendezvényt. Remélem, hogy később egy kicsit sokkal többen is lesznek, mert most nagyon meleg van, nagyon nehéz ezeket a programokat a tűzőnapon elviselni, de azért enyhítésként a pályán olyan sártrakat állítottunk föl, amivel egy kicsit védjük őket, és reméljük, hogy megfelelően a rendezvény színvonalának megfelelően fogják élvezni a programokat. Elég rangos rendezvényen nőtte ki magát az évek során ez a program. Kik segítik az egyesület munkáját ezeken az eseményeken? Rengeteg ember van itt, illetve látni kirakodókat is. Kik azok, akik minden évben segítséget adnak önöknek? Hát örömükre szolgál az, hogy pályázatokon tudunk részt venni, illetve az önkormányzat által kiírt Adj egy órát keretében a Várpalotai Alsóváros képviselő is, Jákli Tivadar is támogatta rendezvényünket, aminek köszönhetően tényleg olyan körülmények között tudunk igazából dolgozni, amilyenről régebben csak álmodtunk. Azon kívül nagyon sokan vannak olyanok, akik a környékbeli vállalkozóktól jelentkeztek. Azon kívül a tagjaink is jelentős mértékben járták a várost, és a szponzorokat keresve, illetve megtalálva színesítik a programjainkat, illetve támogatják. Tudjátok, honnan jöttem? Bécsből, hát? Nagyon ügyesedek is. Akkor Bécsből. Az idei plécsárda nap résztvevői nem szenvedtek hiányt a programokban, míg a gyerekeket Tari Tibor Bohóc műsora mellett kézműves foglalkozások és ugrálóvár szórakoztatták, a felnőttek színpadi zenés produkciókat tekinthettek meg. A rendezvényen fellépett többek között Lőrinc Máté és Tán zenekara, valamint a Fantomas Band zenekar is. Ezen kívül sportbemutatót is megtekinthetett a nagy érdemű. Stanke József és a Top Gym látványos erőemelő mutatványokkal kápráztatták el a közönséget. Közösen megcsináltuk ezt az attrakciót. Igaz, hogy nagyon meleg van, és még sajnos nem kezdtük el a felkészülést az őszi világbajnokságokra, de azért megmutattuk, hogy az átlagnál erősebbek vagyunk. Először is a hölgyel kezdeném, Schidlerné Kis Katalin, ő a büszkeségünk, végre van egy hölgytagunk is a Top Gym csapatába, és hát Csaba bácsi, akit talán már nem is kell bemutatnom, palotaiak mindenki ismeri, ő 80 éves elmúlt, és nagyon szeretjük őt, talán a kis Jolly Jokerünk mindenhol vastapsal fogadják a versenyeken, és hát nem beszélve róla a teljesítménye most is több világrekordot alkotott az Európa-bajnokságokon. És nem utolsó sorban edzőnk is itt volt, Kupcsik László, aki sokszoros világbajnok és Európa-bajnok, és még ráadásul lehetett rajta látni, ő még testépítéssel is foglalkozott, és azt hiszem Európa-bajnok, kétszeres vagy háromszoros testépítő Európa-bajnok. A Veszprémi Top Gym erőemelő egyesület bemutatója után városunk legerősebb embere egy igen látványos produkcióval nyűgözte le a közönséget, ugyanis Stanke József a fogával húzott el egy gyerekekkel megpakolt személyautót. A feleségem ezután a produkció után leellenőrizte, hogy megvannak-e fogaim. Hát megvannak, hála Istennek, nem volt olyan vészes. Örültem volna, ha több bátor kisgyerek van, aki beül. Az autó az 1100 kilós, és hát nem tudom, talán 8 gyerek bent volt, ugye különböző súlyúak, hát lehetett olyan 1300-1400 kiló. Tehát nem volt különösebben gond. A megindítás az a gond, egy kicsit meg, de lehetett látni, hogy milyen gyorsan húztam, még gurult is utána, alig tudtuk megfogni. Úgyhogy a fiam itt volt, segített, barántotta a féket, mert nehogy neki menjünk az ugrálóháznak. Zöld A37.
A jó hangulatú városrészi esemény a késő esti órákig folytatódott, melyben a program szervezői többek között tombola sorsolással, valamint sörivó és virslievő versennyel szórakoztatták a résztvevőket. A Plécsárda napot a hagyományoknak megfelelően idén is a Turmix zenekar koncertje zárta. Az egészségfejlesztés célja, hogy minden emberben fokozott mértékben működjön az egészségtudat, és ezáltal képessé váljon egészségének megerősítésére. Nyilvánvaló, hogy ezek a célkitűzések a munkavilágát is érintik. Az egészséget nem veszélyeztető, biztonságos, egészséges munkahely biztosítása valóban kiemelt prioritást élvez az európai munkavédelmi és egészségpolitikában. A hagyományos munkavédelemnek fontos kiegészítője a munkahelyi egészségvédelem. A Veszprém Televízió Veszélyzóna című sorozatának negyedik része ezt a témát járja körül. Az egészség legfontosabb értékünk, a felfokozott élettempó, a helytelen életmód, egészséget elhanyagoló szemlélet, megnövekedett pszichés terhelés, valamint a munkahelyen tartósan jelenlévő káros hatások hosszabb távon a teljesítmény csökkenéséhez vezethetnek a munkahelyen és a magánéletünkben. Fontos feladatunk ezért az egészség megőrzése nem csak a magánéletben, hanem a munkahelyen is. A munkahelyi egészségvédelem fontos, vagy talán legfontosabb része a hagyományost felváltó modern munkavédelemnek, mivel jelentősen kibővíti az egészséges munkahely megvalósításának lehetőségeit. Hiszen a munkavédelem a munkáltató jogszabályokban meghatározott kötelezettsége, az egészséges és biztonságos munkavégzés feltételeinek megteremtése érdekében. A világ egyik vezető elektronikai vállalat csoportja különösen a szenzortechnika területén vívott ki vezető helyet. Több mint fél évszázados tapasztalatával az érzékelők területén ma egyike a legversenyképesebb vállalatoknak. Az elektronikus érzékelőket, útmérő és azonosító rendszereket felölelő széles termékskála főbb jellemzői, az innovatív technika, a legmodernebb elektronika és a speciális vevői igények kielégítése az automatizálás minden területén, extrém környezeti feltételek mellett is. A jó minőségű termékek előállításához szükséges a technológiai feltételek mellett a megfelelő munkakörülmények, az egészséget nem veszélyeztető és biztonságos munkavégzés feltételeinek biztosítása is. A vállalat életében a munkaegészségügy már a kezdetektől fogva fontos szerepet játszik. Nagy hangsúlyt fektetnek a prevencióra, itt például már az alapítás óta tilos dohányozni a veszprémi gyáregység területén. Dohányzás szempontjából Baluf azt hiszem egy vezető szerepet töltött be itt, amióta itt van Veszprémben, mert itt az alapítás óta tilos a dohányzás a vállalat területén, tehát egy külső, a kapun kívül elhelyezett pici zónánk van, ahol dohányozni lehet a munkatársaknak. Ezt a helyet csak szünetekben, munkaidő előtt, munkaidő után tudják használni, tehát igénybe venni.
de mindemellett törekszünk arra is, hogy egészségügyi higiéniás szempontból akár az éttermünknek a kialakítása, a szociális helységeknek a kialakítása, az mind úgy történik, illetve ezeknek a tervezése, hogy ott maximálisan a tisztaságra és ezeknek a szempontoknak a betartására törekedjünk, és ezt el tudjuk érni. Működik a gyárunkban egy folyamatos úgymond belső audit rendszer, vagy auditálási rendszer, aminek keretein belül nem csak a terméket, technológiát, mint fő szempontokat nézzük, hanem magát a munkakörnyezetet, azokat a munkahelyeket, ahol adott esetben szükséges egy erősebb kontroll, és ott igen figyelembe veszük azt is, hogy a dolgozóknak mi a visszajelzés, ami a véleménye. Amennyiben ezek olyanok, hogy fel lehet használni és bele lehet építeni a csomagba, vagy a jövőt tekintően a tevékenységünkbe, vagy a megelőző tevékenységünkbe, akkor ezeket figyelembe veszük és felhasználjuk. Vannak olyan dolgozók, akik igen saját igényük szerint elvárják ezeket, kérik ezeket az eszközöket, kérik ezeket a lehetőségeket és alkalmazzák, és vannak olyan dolgozók is, hiszen nem vagyunk egyformánk, ahol ezeket meg kell követelnünk, többször kell kontrollálnunk, számon kell kérni, de azt mondom, hogy ezek az auditálások, amiket végzünk itt a gyárban, és ezeken nézzük a dolgozóknak a viselkedéseit, szokásait is, ezek biztosítják azt, hogy ezek egy szinten és egy tartó szinten történjenek. A gyártás során alkalmazott különféle technológiák egy része olyan anyagokat, alkatrészeket használ, amelyek szennyezéseket, károsodásokat okozhatnak a dolgozóknak. Ezért ezek megelőzésére, kizárására, kiküszöbölésére napi szinten nagy hangsúlyt fektetnek. A fémmegmunkálási csarnokban például a gyantázás, forrasztás során keletkezett gőzöket légtéri mérésekkel, a zajkibocsátást pedig környezeti monitorozással ellenőrzik. Az egyik leglényegesebb kapcsolódási pont, hogy minden hónapban tartunk egy bejárást, mindig egy adott munkaterületet kiválasztunk. A bejárásnak a résztvevője a munkavédelmi megbízotton kívül az üzemorvos, illetve a munkavédelmi képviselő. A bejárás célja pedig az, hogy a munkakörülményeket ellenőrzik munkabiztonsági és egészségügyi szemmel. Ha szükséges, tudunk megelőző, illetve jobbító intézkedéseket meghatározni. A munkabiztonság az fontos szerepet játszik a cég életében. Egyrészt már a gépeket úgy választjuk ki, hogy megfelelő védőburkolatokkal lássuk el őket és a dolgozókat ne veszélyeztesse. Másrészt az egyéni védőeszközöket is biztosítjuk. Az elmúlt időben nagy előrelépés történt, most már a kölcsönzött munkaerő is a saját üzemorvosunk vizsgálja, az azt jelenti, hogy neki sokkal jobb rálátás van a munkahelyi sajátosságokra, munkahelyi körülményekre, ezért a vizsgálatot is sokkal hatékonyabban tudja elvégezni. A vállalatnál kötelező munkavédelmi oktatáson is részt kell venni, de rendszeresen ellenőrzik azt is, hogy a munkavállalók betartják-e a védelmüket szolgáló jogszabályokat és előírásokat. A veszélyek felmérésével, elhárításával, a munkavédelmi szabályok betartásával a dolgozók is sokat tehetnek azért, hogy ne legyenek balesetek és senkinél ne lépjen fel egészségkárosodás. Központilag értesítenek minket, hogy melyik dolgozónak mikor kell menni szűrővizsgálatra. Ilyenkor hallásvizsgálat, látásvizsgálat, légzésfunkciót néznek, valamint általános vérnyomásmérés. Mivel ez egy forrasztó-ragasztó munkahely, munkakörnyezet szempontjából, az elszívás az központi, jól megoldott, valamint mindenki számára az egyéni védőeszközök biztosítva vannak. Több mint 20 éve üzemorvos és jól felszerelt rendelő szolgáltatja a munkaegészségügyi hátteret a Veszprémi gyáregységben. Az orvosi rendelőt heti 3 alkalommal bármelyik műszak igénybe tudja venni. Új munkavállaló felvételekor minden esetben megtörténik az egészségügyi beléptetés is, amely során alkalmassági vizsgálatot és minden a munkavégzéshez szükséges általános felmérést elvégeznek.
Az üzemorvos elmondta azt is, hogy fel vannak készülve arra is, ha bárkinél olyan egészségügyi probléma, jellemzően egyéni okból merül fel, ami miatt munkáját már nem tudja megfelelő módon ellátni. Ebben az esetben egy kivizsgálást követően, a vizsgálatok eredményétől függően a cégen belül egy másik munkakört ajánlanak fel számára, amit egészségügyi kontroll mellett nyugodtan végezhet. Minden munkakörhöz megvan a megfelelő vizsgálati módszer, vagy metodika, milyen munkakörbe dolgozik, attól függ a vizsgálat is. Például ha az általános fizikai vizsgálat mellett, hogyha zajban dolgozik, akkor hallásvizsgálatot végzünk, hogyha forraszt, ragaszt vagy gyantáz, akkor légzésfunkciós vizsgálatokat végzünk. A szemvizsgálatot mindenkinél megcsináljuk jóformán. A gyakoriság az, mivel hogy itt időszakos, előzetes, időszakos és soron kívül vizsgálatok is folynak, az időszakos vizsgálatokat 50 év alatt 2 évente végezzük, kivéve a törvény által előírt munkakörökben, például a képernyős munkaköröknél, ott évente. 50 év felett évente vizsgáljuk a dolgozókat, és itt mindenkinél EKG-t is végzünk szűrővizsgálati jelleggel. Ergonómiailag egy állítható szék van, láptámasz áll a munkavállaló rendelkezésére. Maga a munkaasztal az jól kialakított, látszik, hogy a munkavállaló jól hozzáfér. Ilyen egy jól kialakított munkahely, mutatja a szakember. Dr. Madarász Gyula szerint fontos, hogy már a gyárak tervezésénél, üzembe helyezésénél a szakemberek lássák azokat a potenciális problémákat, veszélyforrásokat, amelyek a termelés során előfordulhatnak. Fel kell ismerni a veszélyeket, az ezekből származó kockázatot és megoldási javaslatot kell tenni annak érdekében, hogy a munkavállaló optimális körülmények között dolgozhasson. Azt mondja, a munkaegészségügy szerepe napjainkban egyre jobban növekszik. Könnyű belátni, hogy Magyarországon is megváltozott az ipar szerkezete. A régi nehézipari üzemek helyett ma már főleg összeszerelő típusú munkahelyek vannak, ahol nap mint nap számos munkaegészségügyi kockázattal kell szembenézni. Általában azt tapasztaljuk, hogy a nagyobb üzemekben, akiknek persze van erre pénzük és lehetőség, jó szakembereket foglalkoztatnak, több pénzt, energiát fordítanak ezekre a kérdésekre, ami egyébként hozzá kell tenni, hogy a termelés szempontjából is meghatározó, hisz egyrészt a munkavállaló egészségét, hogyha megvédjük, egy jól képzett szakembernek az egészsége az tulajdonképpen a munkáltató számára is fontos emiatt. Másrészt pedig ne felejtsük el, hogy a technológia miatt sem mindegy, hogy a munkavállaló milyen körülmények között dolgozik. Tehát egy rendetlen, egy koszos, egy szennyezett munkahelyen megfelelő színvonalú terméket ma már nem lehet előállítani. Éppen ezért azt tapasztaljuk, hogy ezeknél a jól prosperáló, nagyobb cégeknél a munkavédelemre, a munkaegészségügyre több energiát szentelnek. Ugyanakkor a kisvállalkozásoknál általában a tőkeszegénység miatt jellemző, nem is a szemlélettel van mindig baj, a tőkeszegénység miatt fordul elő az, hogy sok mindent elhanyagolnak, hisz azért a munkavédelem is pénzbe kerül, tehát ha megnézzük mondjuk egy munkaegészségű célú mérésnek a költsége, vagy speciális orvosi vizsgálatoknak a költsége, az bizony tetemes összeget emészthet föl. Itt tulajdonképpen egy forrasztási műveletet végez a hölgy. A forrasztásoknál tudni kell, hogy forrasztó ónt használnak. Itt ugye látjuk, hogy a forrasztás közben van egy mozgatható, állítható helyi elszívó, amely, hogyha innen figyeljük, akkor látjuk, hogy a forrasztási füstgőzöket egy az egybe szinte látszik a füstnek az iránya, hogy beszívja ebbe ez a csőrendszer, és az elszívó nagy valószínűséggel, megfelelő hatásokkal ezt eltávolítja. El kell mondani még,
hogy egyéb intézkedéseket is foganatosítanak általában a munkáltatók ezen a munkahelyen szintén. Az orvosi vizsgálatok keretében speciális vérvizsgálatot végeznek, amely alkalmas arra, hogy már a tünetek megjelenése előtt, a betegség kialakulása előtt észlelje, hogyha a dolgozó úgynevezett fokozott expozíciónak van kitéve, és akkor tulajdonképpen meg lehet tenni a szükséges védelmi intézkedéseket. Itt ilyenkor nem a dolgozót kell igazán kiemelni, hanem javítani kell, át kell tekinteni a technológiát, javítani kell esetlegesen az elszívás hatásfokát. A biztonságos és egészséget nem veszélyeztető munkakörülményekhez minden dolgozónak joga van, hiszen minden munkavállalót épségben, egészségben várnak haza. A munkahely nagy mértékben befolyásolja egészségünket és jóllétünket. Ezen a szintéren baleseteket és betegségeket lehet megelőzni, egészséges és biztonságos munkahelyet lehet kialakítani. Itt lehet olyan késztetéseket, ismereteket és módszereket terjeszteni, amelyek az egészségtudatos magatartást és életmódot segítik megvalósítani. Márpedig a munkahelyen befolyásolt egészségtudat az élet más szinterein is hatni fog. Időtnek az utolsó hónapjai voltak akkor már, elhatároztak a Székesfehérváron felszámolják a cigánytelepet, kiventek a Nemzeti Számonkérő Küldöttének a csendőrei Pétfürdőről, és akit találtak a cigánytelepen, mindenkit elhoztak Várpalotára, utána felégették a cigánytelepet. Idehozták a cigányokat Várpalotára, utána másnap összeszedték a várpalotai cigányokat is, ezeket egy nagy pajtával beterelték, és néhány nap múlva kivitték először a férfiakat a Grádler-tó melletti akácosba egy nagy gödröt ásni, majd belelőtték a férfiakat. Utána még aznap délután 20-as csoportokban a nőket, a gyerekeket is kivitték, és azokat szintén belelőtték a gödörbe. A gyerekeket azokat már a gödrön kívül agyonlőtték. Összesen 118 cigánynak a holttestét találták meg. Most a férfiak közül 5-öt behoztak a vár elé, és azokat itt végezték ki a várpalotai csendőrök. Elrettentésül a város lakossága előtt az egyiknek a nyakába akasztottak egy táblát, hogy így járnak a hazárulók. Ezeknek a cigányoknak, 118 mondhatom ártatlanul kivégzett embernek egyáltalán nem volt egy tisztességes temetése, sohase. Azóta a tömegsírt azt ellette a Grádler-tónak a vize, és most a 70. évfordulón szeretnénk megemlékezni erről méltóképpen, egyrészt a halottakról, másrészt magáról az eseményről. A Várpalotai Önkormányzat és a Veszprém megyei levéltár közösen szervezi augusztus 2-án az emléknapot délután 4 órákban. A Túri Várban először egy kiállítás lesz a Grádler-tói eseményekről, aztán levetítik a Porrájnosz című filmet, a Magyarország Roma Holokausztról készült dokumentumfilmet, Varga Ágota filmjét, majd a film rendezőivel, Varga Ágotával és Csepeli György szociológussal lesz egy beszélgetés a témáról. Utána pedig a Balatonfüredi Lóczi Gimnázium diákjai készítettek egy dramatikus feldolgozást a Grádler-tavi tömeggyilkosságról. Filmen ezt tudjuk levetíteni. Végül pedig este 7 órakor egy ünnepi megemlékezést szeretnénk tartani a Grádler-tónál.
az egész eseménynek a befejezése pedig Schnitberger Ferenc és tanítványainak a hangversenye lenne. Ez az egész esemény sorozatra szeretettel várunk minden várpoltai érdeklődőt, aki szeretne többet tudni erről a borzalmas tragédiáról, és azokat is, akik szívükben fontosnak érzik, hogy megemlékezzenek az ártatlanul kivégzett emberekről, és egyetlen erről az eseményről. Várpalotán, a megújult Szent Donát kórházban a betegek személyre szabott, színvonalas, emberközpontú ápolása valósul meg. Minőségi hotelszolgáltatással, orvosi és állandó nővéri felügyelettel várjuk azokat a főként idős betegeinket, akiket a család nem tud otthonában ellátni. Pácienseink krónikus belgyógyászati vagy neurológiai megbetegedések, pszichés zavarok esetén, rehabilitációra szorulva, vagy idősek otthonába történő ellátásra várva kerülnek intézményünkbe. A várpalotai Szent Donát kórházban kiemelt hangsúlyt fordítunk idős ápoltjaink foglalkozás terápiájára, az ünnepek megrendezésére, a lelki élet gondozására. Kórházunkban a szakmai munkát gyógytornász, gyógymasszőr, pszichológus, szociális munkás, dietetikus, logopédus és mentálhigiénész szakember segíti. Hívja a 0630 203 55 55-ös telefonszámot, hogy mielőbb segíthessünk. www.szentdonátkórház.hu. Kedves nézőink, az életteret látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. További szép estét kívánok. Viszontlátásra!